Sziasztok! Ebben a videóban megmutatom, hogy kell felcsatlakozni TeamSpeak 3 szerverre. Elindítjátok a TeamSpeak 3-ot. Connections, Connect. Ide beírjátok az IP-t, például 97.199.103. Rákapcsolódtok, de betűt is lehet. Szóval soundwell.hu. Nickname frizura, ide a neveteket írjátok be. Szerverjelszó nem kell, nincs lekódolva. Ennyi. És akkor itt Connect. Connected. Be is léptünk, itt vannak a szobák, ezekbe be lehet menni beszélgetni. Itt le vannak éppen kódolva. Most megyünk az enyémébe például, hogy no fear. Jelszó 0, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Channel switched. 0-9-ig a jelszó, aztán például itt vannak olyan szobák, ahol be lehet menni, és lemútolni egy embert. Channel switched. Hello, sziasztok! Hello! Például itt. Már megmutattad, hogy Hát klikkelni. Igen, most csinálom, várjatok. Igen, itt lehet mútolni. Megmutatom, hogy Ja, kell megvárjuk. nézni. Na, aztán Várj, itt lehet hogy kikkelni, kell bannolni. megnézni. be pár dolgot. Jó van, köszi cső. Your channel was edited. Na, User left your így, channel. szóval Disconnected. ennyi lenne a videóm. Köszi, hogy megnéztétek. Sziasztok!